A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei rendőrfőkapitányság beszámolójával kezdte meg idei második ülését a megyei közgyűlés. A képviselők méltatták a rendőrök munkáját, elhangzott kiemelkedő és kivételes teljesítményű a megyében szolgálatot teljesítő rendőrök eredménye. Lipők Sándor, a Fidesz-KDNP megyei frakció vezetője elmondta, a beszámolók alapján egyértelműen látszik, hogy a településeken folyamatosan javul a közrend és a közbiztonság. Azt mondta, hogy a felderítési mutatók, a bűn esetek, amelyek megtörténnek, azoknak a száma is csökkent, tehát azt jelenti, hogy a megelőző tevékenységre nagy hangsúlyt fektet maga a rendőrség, és ez a mutatószámokban is jelentkezik, és azt jelenti, hogy általánosságban mind az önkormányzatok, mind a lakosság úgy érzékeli, hogy javult a közbiztonság, hiszen nem történik annyi bűncselekmény, akár betöréses lopásra, vagy bármely más bűncselekményre is mondhatnánk ezt. Adorján Béla, a Jobbik megyei frakció vezetője, a rendőrök munkáját elismerve azonban felhívta a figyelmet arra, hogy a közrend és a közbiztonság javítása mellett a kábítószer elleni harcban magára maradt a rendőrség. A frakció vezető szerint a NAV vagyonosodási vizsgálata, valamint a leszokásban segítséget nyújtó kényszergyógykezelés lehet a megoldás a megyénket is érintő drog problémákra. Miután a rendőrség sajnos csak a hatóanyagok tekintetében tudja üldözni a kábítószer kereskedelmet és fogyasztást, ugyanakkor nagy tisztelettel kérdezem, hogy a vámis pénzügyi őrség miért nem száll be ebbe a harcba, mégpedig olyan formában, hogy nyilvánvalóan mindenki tudja, akár az adott településen, ahol él, de akár a kis közvetlen környezetében, hogy azok a személyek, akik kábítószer kereskedelemmel foglalkoznak, hirtelen vagyongyarapodással bírnak. Tehát itt a vámis pénzügyi őrségnek, a NAV-nak különben az lenne a feladata, hogy az ilyen esetekben, akár lakossági bejelentések útján azonnali hatállyal indítsanak el vagyonosodási vizsgálatot, hogy hogyan és milyen módon szerezte hirtelen az adott állampolgár ezt a mérhetetlenül nagy vagyont. Itt személyes tapasztalatom az, hogy igen látható, hogy ki kezdett bele ilyen egyébként tiltott fekete üzletbe, és ezek az emberek általában nem is rejtik véka alá azt, hogy ők milyen hamar vagyonosodtak. A másik kiegészítő segédeszköz lehet arra, hogyha a törvényalkotás is beszáll ebbe a körbe, mégpedig olyan módon, hogy újraéleszti a valaha egykor Magyarországon intézményesen működő kényszerelvonó kúrák bevezetését. A közgyűlés egyöntetű többséggel elfogadta a megyei klímastratégiát és az éghajlatváltozási platform létrehozását is, amelynek munkálatai már 2016-ban elkezdődtek. Több éven keresztül folytattuk ezt a munkát, amelynek eredményeképpen ez a dokumentum elkészült. Számos projektrendezvényt tartottunk, különböző szakmák, település típusok, egyének szakértők bevonásával, amikor azt fogalmaztuk meg, hogy milyen tevékenységet kell végeznünk a közeljövőben, hogy a klíma a változás hatásaira felkészüljünk. Itt már nem az a kérdés az anyagban sem, hogy lesz-e klímaváltozás, hanem tényként vagyunk kénytelenek rögzíteni, hogy ez a klímaváltozás hatásait már érezzük, akár hétköznapi ember szintjén is, és erre fogalmaz meg javaslatokat ez a dokumentum, milyen cselekvési programot, további feladatokat kell elvégezni az államnak, önkormányzatoknak, települési önkormányzatoknak, civil szervezeteknek. Sesták Oszkár hozzátette, a dokumentum a települési önkormányzatoknak is útmutatót nyújt majd, hogy az adott régióban milyen kihívásoknak kell megfelelniük, akár a mezőgazdaság, a katasztrófavédelem vagy a vízgazdálkodás szempontjából.